Jó reggelt, sziasztok! Június vége van, jön hozzám Boris, megnézi a szőlőket, átbeszéljük, hogy mit rontok el, esetleg van-e olyan, amit jól csinálok. Kíváncsi vagyok, hogy egy-két fajta miért nem terem rendesen, viszont karomnyi hajtásokat hoz, hát ha mond rá valami okosat. Kis croissant, kávé, és várom Borist, tartsatok velem! Felkészültem, várom azért. Véletlen megéhezik. Bár lehet sörnek jobban örülne. Azt is mindjárt hozok ki. Boris szakszerűen, szakosan beparkol. Szakszerűen beparkoltál. Tiszteletem, nagy uram! Tiszteletem. Na itt van a Miklós barátomnak a kis dinkája, gyönyörű. Közhír már, hogy a kedvenc kis szőlőm, az új kedvenc szőlőm, nagyon finom, bőtermő és nem kényes szőlő. Csipem azért. De menjünk ide, itten ez ideális, mondjuk ez a Halloween. Nagyon jó kis szőlő, disznek. Kis semmi, két apró Se fürtje, se olyan íze, de így kollekcióba egy tőke elfér. Amit akartam mondani, az ez a kis dzsungel. Menjünk ide. Hány tőke van itt összesen, barátom? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 13. 13 tőke ezen a kis helyen. Hát, drága uraim, ez egy cimusz. A cimusz egy tökéletes mag nélküli szőlő, hát ukrán mag nélküli, amit azt jelenti, hogy magfoszlány van benne, tehát nem teljesen mag nélküli szőlő. Itt ezen a helyre még ide is benyomott egy kis csemetét. Most a kérdésem a következő, hogy mire? Ezen a helyen egy tőkének van a helye, ami gyönyörűen teremne, és van rajta 40-50 kg szőlő. Például a cimuszon, vagy például a dubovszkin. De így csak megkóstolni van egy pár fürt. És ami a legrosszabb benne, hogy itt állandóan betegség lesz. Tehát innen a gomba nem tud kiszállni, és hiába van ennyire fújva. Ez a dubovszki. Ez a permetezés is neki, hát max 10 napra. 10 nap múlva utána megint kell ezt fújni, mert a lisztharmat meg fogja szállni. Most tiszta, nincs benne semmi betegség, kivéve a klorózison. Ez a klorózis tipikus jellegzetessége, nem hiányzik semmi más neki, csak vasgálic. A gyöker alá odaönteni, mit tudom én, 100 grammot 10 liter vízhez odaönt, aláönti, csak egyszer jó belocsolni a tőkét, és utána el fog tűnni, nem egyik napról a másikra, meg ez a levél már a büdös életben nem lesz egészséges, de majd a fiatal levelek egészségesek lesznek. Hagyj kínáljalak már meg a idei első kóstolásra. Hűha, és az mi akar lenni? Ez a Jupiter. A Jupiter, na hát... Nekem meg nem hagytál. Neked nem hagytam. Hát ennek még se édes lebűzöd, a Jupiter nagyon jó kis szőlő. Jó. Savanyú, igen, jó savanyú. A Jupiter is, ez a Jupitered, ugye? Ez. Nagyon bőtermő. Éppen az előző videómban bemutattam, hogy a Jupiteren hagytam körülbelül 200 fürtöt, ami hát most kétszer ilyenek, mint ezek, gyönyörű. A Jupiter nagyon nagy bő termő szőlő, nagyon rezisztens, de ilyen körülmények közt még ez is el fogja kapni a betegséget. Tudom, barátom, de hát hova tudod tenni? Mondjad már, hogy hova tudod tenni. Tehát nem kritizálni akarom, mert vendég vagyok. De hogy én így nem csinálnám, ez biztos, legszívesebben egy, maximum 2 tőkét hagynák itt ebből a 10-valahány tőkéből. És akkor tudna normálisan teremni, meg a szőlő is jó érezni magát. Ez meg szőlőkínzás. De mondom, nem akarom kritizálni, mert
Nem is haragszol, remélem. Dehogy is, hát úgyis örülök, majd cseszegetlek megfogadom. fesztért. Megfogadom a tanácsot, Már sokan mondták, hogy ne bántsd már a Miklós annyira. dehogy is, megfogadom a tanácsot. Csak hogy fogok- tudjátok, hogy nem haragszik a Miklós, mert szeret tanulni, dehogy. és jó pofa ember. Fogok kiszedni biztos, ami szarabb fajta, elnézést, de ami rosszabb fajta. Nem a Biztos, fajtával van baj, az a baj, hogy túl van zsúfolva. De hát innentől meg akarom köszönni mit a szedjek Miklós ki? barásomnak, hogy itt lehettem. Mit szed? Bármit szed cimust ki. azt nem. Én a cimuszt meghagynám, a Dubovszkit kivenném, ez biztos, mert a Dubovszkinak itt nincs helye, neki hely kell. A Dubovszki, fordulj meg anyu, erre az udvar így végig egy lugost, és a Dubovszkit magába ráengedni. És akkor biztos volna jó termés. A Jupiter nagyon finom. Azt Mind nagyon finom. Holland is. Mondtam neki, hogy vegye meg a szomszéd telkét, és akkor van szőlő. Na itt van ez az ominózus Piostri itt a sarokban, ami tavaly az összes fürte muslinca megette. Igen. Most ritkábbra ritkábbra rakni, fürtről leszedni az összes levelet, hogy levegőzzön, hát nem. Ez, és gyönyörű, az idei gyönyörű is lesz, sőt, ez nincsen a sarok annyira beizélve, meg jó, hogy elment fel, de azért nem tudom, nem tudok neked itt okosat mondani, barátom, Aha. én legszívesebben ezt kiírtanám a frontba, tudom, hogy nagyon szeretnél sok fajtát betenni. Itt egy oltás, ez átoltott tőke, Prima Ukrajna. Ez már megfogta. Itt is megfogta, 2 hajtás, ezen van fürt is valahol. Ott kis fürt. Aha. Nem kell 2 hajtás. Nem? Adjál neki egyet, aztán jó, itt hagyd meg 2 levélre, és akkor azt hadd meg. Hadd fejlődjön az autás, azért az a lényeg az autásának, hogy érjen be majd, mert rengeteg a izé. Tudod, amikor autótól, akkor nagyon jól csináltak ki autót, hogy meghagyott. Ernő volt. Tehát az Kajtár. okos dolog, mert emiatt be fog érni. Hogyha nem hagyod meg, akkor ez itt beérik, ez meg itt zölden marad. Tehát ilyen izé. Ezt meg most már meg lehet lazítani, mert figyeld meg, áthúztad már egy kicsit, érted? Tehát itt picikét meglazítani, és akkor visszakötni. Nem levenni róla, csak meglazítani és Hogy visszakötni. megvágom. és Vagy utána megvágod, de akkor meg kösd meg, mert ha bár itt szél nincs is az életben. Tehát ha jön egy szél, az limbadozik, de itt még limbadozni se tud. Lehet azt kéne a Velesz kivenni a sarokból, és ezt a Prima Ukrajnát meghagyni, ha egyel kevesebb, kivenni a Bravissimo-t, az anyuta pedig finom az anyuta. Tudom, hát ez mind tudom. A Bravissimo is jó, meg terem is, csak hogy... De nézd a Landist, panaszkodtam, hogy ez szarú köt, van egy-két a normálisabb És fürt. akkor most várd meg, ha a bőgye újra kinerül, hát ez egy ideális fürt. Most mi bajod van vele? Hát ez egy ideális ez most fürt. egész jó lett. De csomó olyan fürt volt, itt fönn is, nem? Csomó olyan fürt volt, ami az összes bogyó leesett. Csak egy üres Mert ő nyom egy szírszar. rakás fürtöt, de hát ez mindig, mint Darwin mondta a szelekcióban, meg mindig a jobb marad. Ja. Tehát ő kirak egy csomó, de hát úgyis fogol ritkítani, hát nekem is volt olyan, hogy vagy lehullott, vagy ilyen félfürt, vagy akármilyen, de hát jön a fürtválogatás, levágdostad, és Jó. akkor innentől kezdve gyönyörű. Na. Nagyon jól csinálod, barátom, amit csinálsz, csak azt mondod, ezen nincs klarang, és itt van még. Aha. Tehát ez Akkor mit nyomjak neki? vasgálicot. Igen? A viderbe szélizén és gyökérre. Szerintem. Aha. Mert permetezni, hát itt olyan dzsungel van, hogy levél etetni hova. Na. Lassan a földből ő felveszi. De amikor ősszel csinálsz lemosó permetezést, akkor az elég neki, csak a földet is, mindig a földet is. Itt van ez a Picasso, ez egy tőkenél, meg az egész házat benőtte. Ez micsoda? Picasso, de semmit nem terem, iszonyat vastag hajtásokat hozott tavaly is. Most már tényleg ezeket a hónap... Picasso? Picasso, Bras. Vagy Christy Christy Picasso. Nagyon kemény, ropogós, de borzalmas kemény, amúgy nem volna rossz, csak nem tudok belőle. Olyan sárgás és piros a vége, olyan két szín. Nem tudok belőle rendesen termést kicsikarni, olyan normálisat. Nézd meg, ilyen szírszár, kocsfürtök vannak. Hát a kicsi Picasso az egy szép szőleg, most nem tudom, hogy ez az vagy nem az. Az volt, mert tavaly kóstoltuk, hogy néztük, Igen? de hát ez van. Pedig azt terem. Na. Ez egy Velesz itt bal oldalt, ez egyik kedvencem ez a tőke, mert ez mindig hatalmas fürtök, Jó. meg jó is, de nézd meg más, nézd meg, Nagyon szép, nagyon finom. Oda kell figyelni velem, mert a rothadásra hajlamos azért, hogy tele van ilyen kis fürtökkel. Figyeled, és akkor mindig a közepit elszúrod, mert ha egy bogyó elrohad. akkor az egészet be sebzed. Volt itt nekem egy nagy fürtöm, amiket úgy kinyitottam, és a végén aztán
A bevője csupa rohadt volt az egész. Itt is volt egy velez, de átoltottam. Egy konfektka, az megfogta. Konfetka, ezt te be is mutattad a Kacsenkónál, ilyen érdekes cukorkaízű, piszanka, itt egy kis fült rajta. Ez a podárok neszfetája, és most nem rossz, de most olyan sok fürt ezen sincs. Pedig finom egy. Fogod engedni, finom muskatályos, pataki szőlő. Meg kell színesedni. Ja, már van színes. Látom, kell színesedni. Na meg... Most a Balaton sokkal előrébb van, mint én, mert nekem még nagyon hátra vagyok. Nekem hát a múlt héten akkor kezdett színezni a micsoda, a Katalónia. De most már lehet kóstolgatni lassan. Úgyhogy ennyi a különbség, körülbelül 2 hét a Balaton meg Csepe között. Köszönöm. Még egy lugást megmutatok. Menjünk. Egy Dubovszki a rajta, ami 2 fürtöt hozott. És akkor a lótőke. Ez egy Dunavitt. Hát, nem rossz, így el van, de itt is több a hajtás, mint a fül. Igen. A Dunál is tud teremni, csak meg kell lelni a módját. Ennek is az a titka, hogy több benyegeit szokok hagyni, meg a Dunál jobban szereti a hosszút, mint a rövid csapot, rövid csapot, igen. Ez micsoda? Ez a magyar narancsízű. Nagyon muskotályos. Egyszer meg fogom kóstolni, egy hónap múlva jött megint. Jó, nagyon muskotályos. És akkor már megkóstolom ezt a narancsízűt, sokat hallottam róla, ki fogom próbálni. Ízre nagyon jó. Hát, ez a megboldogult Bücs Sándortól van. Horticki muszkát úgy küldte, igazából senki nem talált rá. Micsoda? Horticki Horticki muszkát. Ilyen rózsaszín színű, egységes rózsaszín. Nem jó ejtetkés azért. Lehet azért. Mert a Barna is mond egy-két nevet, olyat, hogy utána gondolkodok, hogy mi a rosszabb akar az lenni, azt amikor így elbeszélgetek el, akkor rájön. De az érdekes szőlő. Az átvezetése, hogy az emberek az olyan... Még egyszer mondjad a nevét? Horticki muszkát. Horticki, aha. Hortivicski, vagy valami. Nem olvastuk erről. Lehet. Nem találtuk sehol, még az Olgának is átküldtem, ő se találta. Barnától karnevál ide be van rakva. Akkor kaptam ezeket az amerikaiakat, arra fajtákat, 32-es arra. Akkor 53-as, 48-as van itt már minden. Nézd, zsákba is van. Ezt is kaptam. Itt is van egy zsákba, egy Hilton. Hát ezek ilyenek itt. Kísérleti rész ez. Tudod, 2 különböző szőlőművelést csinálunk azért, mert én pénzért csinálom. Nekem azért próbálom ki az új fajtákat, hogy szűrjem ki, és akkor kiválasztom azt a néhányat, amivel érdemes. Nekem nem érdemes, mint a Halloween-ban is. Szarozni, mert mi az avatárral már igen, az avatár terem. Tehát az avatár csak az is egy ravasztanak rá kell jönni. Tehát annak hely kell. Az nem Dubovszki kérlek, az dióp, annak még nagyobb sok hely. Az ott kis hely neki? Hát hogy jön, te sokám, hát neki legalább 10 négyzetméter kell ilyen. Ja. Hát itt van a Bücs Sándor féle Dubovszki. Ez például 3 fürt van összesen rajta. Bücs Sándor féle, mert tülle van. Tülle van, igen. Ja. Már 4 éve lassan itt van, de egyszerűen normális termés nem tudok. Vagy szar neki a hely? Nem a hely, barátom, hanem nagyon fent vagy. Hát innen, mindegy, ha egyszer innen hagyjál hajtás, hogy ezeket majd ki tudjad vágni, és akkor újítani. Mert mindig az új, ez a büdös életben nem fog teremni, mert ilyen oszlopokat fog neked nyomni, és termés rajta nem lesz, csak egy csomó bozon. Azt lehet elérni, hogy kocsfürtökből szerzel. De a kocson sincs. De itt... És nézd meg, ilyen 30 centi van egy ízköz között. Hát tudom, barátom, mert ő nagy nőlésű szőlő, Ja, csak hogy ezt réteg tartani, most ez nem termős, ma megcsinálni. Tehát ha hadnál fiatal, és helyet neki, mindig a fiatal. Azt hittem majd itt fenn. Ilyen mennyiséget kell hagyni télére. És akkor azok teremnek. Ezeket meg. Az ilyen hülyeséget meg hiába ezt a karaut meghagyod, ezen hú lesz termés. Nem lesz neked 3-4 termés és boldogul. Most egy tőkét tartani azért, hogy van rajta 3 fürt, hát... Hát igen, ezen gondolkodok én is. Ugyanez a poszlány. Ez nem a fajtának a baj, ez csak azért, hogy nem úgy csinálod, ahogy a Dubovszki szereti. Hát figyelj, annyit pofázok erről a témáról, csak hát majd mindenki rájön. Mindenki rájön, hogy
Poszlányi. Ha én még fesztalok, mint egy vén szamár, akkor a többi emberre meg mit kell haragudni? Ez minden, ez micsoda? Poszlányik, ilyen Poszlányi. nagy bogyó, de ilyen sötét lilás színű. Tudom. Ez se hozott sok fürtöt. Pedig hajtás van rajta. Szokott ilyen madárkás is lenni kicsit. Kiszvagdostam már az apró bogyókat. Neked azért egy jettel lefújnám, mert mert ez rothadás kezdete, tesó. Meg az a lényeg, most aktuális a dolog a napégetésre. Tehát neked itt ez nem aktuális azért, mert te neked egy olyan dzsungel van, hogy itt be se süt a nap. Nézd, ilyeneket vagdosok ki belőle, ilyen befeketedett bogyókat. Jó, hát ez kis hibás bogyó, Yes, ennek ez aha. bármi lett, ez nem betegség, ez Na még, a hasából ugye elég. na ez még egy landis. Látszik, hogy milyen. Hát meg termés sincs rajta, barátom. Hát imittam ott egy fűrt, az Hát ilyen. Ennél többnek kéne lenni. igen, csak azt nem értem, hogy mi a rosszabbra hozott egész fele erre. Hát ebből egy dzsungel, meg hát itten keresztbe, karba minden szín már. Ez is van. És úgy, Az egy. Ha? amikor feljössz ide, akkor ezt a venyegeit fordítsd el így, hogy a szál veszek. Na, a venyegeit ne engedd erre, mert még ez innen is enged, onnan is enged, akkor dzsungel. De ha így elfordított hosszába, Aha. akkor a venyegék így jött, a hajtások így Igen. jönnek, és akkor a fürtök van. Ott. Akkor tegyék 2-3 venyegék így fekve oda, párhuzamosan ebben a javajába, és akkor jönnek a hajtások. Fogod látni, hogy az a hajtás, amelyiken van fűrt, hagyod, amelyiken nincs, kivágni. És hadd jöjjön ott az a 3 veszély, nem zavar neked, de a zöldeknek, a hajtásoknak van helye. Van helye, lesz szufogás, és mindenfele fürtök lesznek. Akkor azért nem terem annyira. Na. Hát azért nem terem, mert nem jó csinálod. Most nem kritizálni akarok, mert vendégségben nem szokott. Ne, hát azért hívtalak. Csak mondom, hogy ha másképp helyezed el a venyegét, akkor ez itten minden vele tele van fürttel, Hát és nincs idehajtottam. ilyen dzsungel. Idehajtottam fel a tavait, ugye? Tudom, barátom. És akkor de jobbra-balra jött ez is, mentek. jött ez is, jött az is, még az is. Érted? Tehát itten nem tudom, itt egy a betegség, hogy egy dzsungeles. Vagy helyet adjál neki. Ez már egy oltás, a mangó. Kaptam ezt az új fajtát, mert mangó ízű szőlő. Úgyhogy ez egy oltás, meg az egy oltás. Nem kritizálni akarok, csak hát a Ez szőlő nem erről szól. Tehát a szőlőnek hely kell. És most innentől kezdve, hát ezt nem lehet kiskerül, mint a törpalmafát nevelni, érted? Ennek a szőlő az egy lián. A lián annak meg menni kell. Úgyhogy drága barátom, nehogy haragudj, hogy basztatlak, de Na, köszönöm szépen, hogy Boris mondott egy-két jó tanácsot, hát jó, Nagyon valamit szívesen, jó is barátom. csinálok, meg valamit rosszul is, de hát gyönyörű mindenki a hely, gyönyörű a főlő, nincs vele semmi probléma, azon kívül, hogy termés nincsen. Amúgy meg minden fajtát meg tud kóstolni, csak ennyi. Hát itt az emberek ebből nem laknak, jó, az biztos. Na, vennyigém lesz. De ennyi lesz. Sziasztok!